Jó reggelt, jó napot és jó estét kívánok mindenkinek, én Zsombor vagyok, és ez itt a Just a Teacher YouTube csatorna, most éppen terítéken a Heavy Rain-nel. Minden, amit itt látsz, majd az intro után majd látsz, azok a Twitch volt felvételekből vannak, úgyhogy ha tetszik a dolog, akkor iratkozzál föl, meg gyere Twitchre is élőbe, tök jó szokott lenni, bár még nagyon pici vagyok, mármint a csatorna pici. Úgyhogy mindenféle lájkot, megosztást, mindent köszönök, nem is szaporítanám tovább a szót, vágjunk bele! Ja igen. Ott az újságban látjátok, hogy mi történt az előző részben leírva, ha esetleg valakit érdekel. Nagó! Ó, hogy őt irányítjuk. In love? Oh, a szerelem szerelmes. 9-szer, 10-szer. Amúgy miért indult el a csaj? Arra nem figyeltem most. I was so afraid he wouldn't believe me. Wrong move, idiot. I should have admitted everything earlier. Igen. Az őszintesség nem árt, bár mondjuk, hogyha meg őszinte, akkor valószínűleg elküldi a vérbe. Kedden igen. Tehát most ugye ezt ma befejezzük, akkor jövő héten kedden valószínűleg elkezdem a Beyond Two Souls-t. És akkor az megy kedden, aztán ha azt befejezzük, akkor azutáni kedden elkezdjük a Detroitot. A csütörtök az maradt Souls-like, és nyilván továbbra is szeretnék ennél többet streamelni, de időenergia. Oh, hello! Itt van detektív Dús. Cops. They're looking for Ethan. It looks like a raid. Oké, most szólnunk kéne Ethannek nagyon-nagyon gyorsan. Nem tudok fölmenni a járdára. Jány, ne akadjunk el mindenben, létszi? Ó, basszus! Nem a 207-es volt? De, akkor ez volt az. Jó. Ja, meg az ajtón is látjuk. Ó, hogy az a quick time-mentes futás jönne már, ezt annyira nem szeretem! A hülye életbe. Oké. Oké. Egy pipa. Igen. Oké, 2 pipa. De most sikerült, le ne essé. Le ne essé, hülye majom! Lasszál már! Lasszál! Hogy? Ennél gyorsabban másznék, a csávókámot mit csinál? De utálom ezt. Ezt nem hiszem el. 2 hiba. Ez nem biztos, hogy egy ideális döntés volt. Fogalmam sincs, mit csinálok. Jaj, nyomkodni kéne. De no! Ne! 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 Mert minden jel rámutat, hogy ő a tettes. Ne! És amúgy itt most kirészte a csetre, és azért nem kezdtem el nyomni a négyzetet. Basszus. És ezzel lehet meghal a gyerek? A rohadt életbe. No. I'm not here to judge you, Ethan. I'm trying to save the life of your son. We still have time, but it's running out. Help me, Ethan. Tell me what you know. Trust. Ethan, I'm trying to help you. Ó, azt hittem Ethan nevébe beszélünk. But you have to trust me. Oh. Igen. Victims, convince. Ethan, say something for God's sake! Ez aztán a kétségbe esett. A rohadt életbe, hogy elrontottam azt a hülye menekülést. Look at these, Ethan. Az nem se... Ó, ez nem fog segíteni. Semmit nem tud róluk. Lives taken, drowned,
In the goddamn rain. Recognize this one, huh? That's your son, Ethan. That's Ja, Sean. az He is is saját still csetmutyák. alive. Talk to me, Ethan. Say something. I kidnapped my son. What? But I can't remember what happened. Ja, mert itt már ő is elhiszi. I don't know A where he blackoutok miatt, tényleg? is. The only way to find him is to let me out of here. I'm the only person who can save him. Unbelieving. Nem ezt kellett volna. You say you can save him, but you don't know where he is. It doesn't make sense, Ethan. Nyilván is. I love my son. És az Ethan sztoriát nézve tudom, hogy el kéne engednünk. El akarom engedni. If you Hadd keep me engedjen here, már el. Valahogy, Sean is nem going to tudom. die. Time's running out, Ethan. And frankly, I don't care why you did it. The only thing I want to know is where you've hidden Sean. Ezt a detektív dús még azért le kéne állítani, hogy problémát okoz, mert ez egy gyökér, és eddig csak elrontotta a nyomozásomat. Okay? This is your last chance, Ethan. And this time, És nem tudok I semmit suggest you think csinálni. carefully before you answer. Where Szevasz Zsolt! Sean? Semmit nem tudok csinálni, csak hallgatni ezt a majmot, hogy elront megint mindent valószínűleg. No. Ho, wow, wow, wow! Even if he is a killer, that doesn't give you the right to beat him. Whose Idióta side are you barom! on, Norman? Are you defending this piece of shit? I'm defending the law, and the law says he is innocent until proven guilty. This guy's got no rights. Do you hear me? No rights at all. Takarítsák már ezt a barmot már megint! Csak a baj van vele. Blake, what are you doing? This guy's a killer. He's got no fucking rights. He's gonna tell me everything. Nem lehet valahogy kiütni ezt a vérbe. Fuck! Are you gonna tell me what I want to know? Carter, stop. I'm gonna report you for this. Go ahead. Get the hell out of here. I couldn't stand you from the very beginning, Norman. Now get the fuck out. Hadd üssön már ki ezt a gyökeret! Az egész játékban erre van. Ki ne menjél! Ki ne menjél, te majd... Takarodjunk vissza kiütni? Most mit tudok csinálni? Barry, Blake, Ethan. That bastard is gonna beat a confession out of Mars. He just wants a culprit, even if it's the wrong guy. That is not the way it's gonna go. I'm gonna tell the whole story to Captain Perry. De hol van a caption? Nem, az egy ilyen parkoló. Fuck! That asshole was gone too far Hol this van? time. Á, jó, de gyökér vagyok. Nyilván itt. Blake is trying to beat a confession out of Ethan Mars. You've got to do something. Which is more important, Norman? Finding little Mindenki Sean egy Mars or gyökér! sparing that lowlife a few bruises. You can't make omelets without breaking a few eggs. God damn! Ethan Mars is innocent! We've got to get back to looking for Sean if we're to have any chance of finding him alive! This case has worn you out, Norman. You need some time off to think it through. Miért nem lehetett kiütni azt a gyökeret? Don't take, nem. Legyünk meg a narkó nélkül. És már eddig kihúztuk a narkó nélkül, akkor ezután is kihúzom a narkó nélkül. És enájuljál emiatt. Szedd már össze magad, fiam, meg kell mentened azt a hülye gyereket. Álljál föl, de rohadt gyorsan. Éj föl. Nem kell föl! Szarok. Meg fog halni a gyerek, mert ezek idióták. Mindenki egy gyökér. Help I Ethan. gotta find some way to get Ethan Mars out of here. Even if there's only a 1 in 1,000 chance he's telling the truth, he may still be able to save his son.
I should consult my superiors. Maybe... No, that's Az stupid. nem I segít. gotta handle this on my own. Amúgy minden jó, minden szép, Zsolt. My gut feeling is that Mars is innocent and I gotta get him out of here. Did Mars confess? No, not yet. Nem ez a He lost fürdő. consciousness. We'll give him a break and then we'll get back to him. He must be tougher than I thought. I just don't believe he's guilty. Tough or Nothing not, about There's him a matches clip the at- killer's profile. do. In any case, congratulations, Lieutenant. No, I You've done can't a just stand by fine and job. watch. I'm gonna I help call a Mars get press out of here. conference. Gonna kick off in 1 hour. I expect it'll be quite. Jézusom, le van zúzva a földre. Don't you want to wait until we actually got his confession? Leave us. Leave us alone. Lieutenant Blake said Nem érdekel, mit mondott. Leave Takarodjál us el. alone. Menj innen. Right. I'll be at the door if you need FBI it. ügynök vagyok, és ez az én ügyem. Milyen alapon bírálnak amúgy fölül? Folyamatosan? Nem úgy van, hogy az FBI ilyenkor az illetékes? Főleg az ilyen sorozatgyilkos ügyekben? Christ. Are you alright, Ethan? Meg. De nagyon sokáig nem lesz Batman, úgyhogy arra azért ne várjál. Azért nagyon-nagyon sokáig nem fog előkerülni, ez teljesen biztos. Legalábbis így stream téren tudja, hogy nagyon sokáig nem. Let's see what I can do. Drax. Should be able to get him out of here without being noticed. De hogyan? Shit! What am I doing? Helping a suspect to escape? That'll cost me my badge and earn me a 10-year stretch. Nem tudom. Get him out. I'm gonna find a way to get you Yeah, out of Vagy. here, Ethan. Stay put. I'll be back. Mi kell akkor? Hát de... Na, szóval nem a közeljövőben, az biztos. Még hogy, tehát, hogy... Ezek után ugye is még bőven vannak a többi Detroit game. Vagy többi Quantic Dream game. És ide bemegyünk, azzal megyek valamire? Most nem, nincsenek gondolataim. Nem, ez nem jó gondolat akkor. De nem tudunk bemenni. Beszéljünk a csajjal, ő biztos tud valami okosat. Nem tudunk beszélni a csajjal? Nem tudunk beszélni a csajjal. Tehát a Batmaneket amúgy jelenleg nem azért vettem meg, hogy lestreameljem őket, hanem mert egy baromi jó ajánlat volt. Nem tudok beszélni a dussal, hogy valamire jussunk? Nem. Hogy kéne kijuttatni onnan az Ethan-t észrevétlenül? Ezekkel mit? Á. Na. Gary, you can take a break. I'll keep an eye on him. You sure? Actually, I was busting for a piss. If you need to adjust his handcuffs, the keys are on my desk. Á. Mi volt a neve? Basszus. First, get rid of the cuffs. Az oké, de mi volt a neve a csávókámnak? Igen, ezt is magunkkal visszük, nyilván. Jól jöhet még. Kamerát le. Igen. Igen, most a múlt héten elmaradt. Múlt hét ez egy elég fárasztó hét volt. És nem volt erőm. On the desk. De melyik volt az ő? Melyik az ő asztala vajon? Ja, akkor ez. Jó, ezt viszonylag gyorsan megtaláltuk. Olyan kéne mást is intézni? Vagy csak induljunk meg? Csak kéne valami zűrzavar, nem? Hogy ki tudjunk jutni vele. That's it. You're free. You're free, you're free. I'm free, I'm free. Gyorsan. Ötöztessük rendőrnek. Here, put this on. They're having a break. If you're quick, you'll be able to slip out without being noticed. Ebből még Head basszi straight to nagy the baj exit. Don't lesz. stop, don't talk, don't even think. Just walk.
I don't know what to say. Just say you're gonna save your son. That's my plan. I hope I won't regret Az that. utolsó origamival. Jó, akkor nem nekem kell kiirányítom a Ethan-t. Legalább ezt nem ronthatom el. Most már stabilan kijutott. Ez valami. És vissza Scottra. De most csütörtökön egészen biztosan lesz stream. Holnap nem, az is tuti, mert holnap társasjátékos este van. De csütörtökön biztos, hogy lesz izéke. Ja nem, kíváncsi voltam, hogy tudok-e csak úgy random feljebb menni, de nem. Lauren? I'm sorry, Scott. You should have listened to me, Mr. Shelby. I told you to drop the investigation. Your son is a serial killer. What? How many people does he have to kill before you turn him in? Gordy has his faults, but he's still my son. You have no children, Mr. Shelby. You can't possibly understand. You leave me no choice. Your investigation is over. Az igen, püff. Hát őt elütötték. Nem nézek alapvetően focit, Zsolt, úgyhogy nem vagyok a kifejezetten a foci iránt érdeklődő. Ó, és Loren is itt van. Oké, ki kéne jutni. Viszonylag gyorsan ki kéne jutni. Loren, az most sajtól nem fog segíteni. Jó, nem, akkor csak rázdunk. Hát ha. Erősen kétlem, hogy a rázással jutnék valamire. Hát igen, ezzel nem jutunk semmire. Igen. Csak ezt most nagyon nem kéne elrontani. Ó, basszus, jó. Elrontottuk a sorrendet. Léci, kicsit gyorsabban ennél. Igen, igen. Igen. Oké. És egy ilyen X-ről körre kell váltani, akkor megbolondulok. Oké. Eddig jók vagyunk. El fogjuk tudni égetni. Mi, de... De hogy jól tartottam! Ó, jó, ez elég volt. Hú. Igen. Vad? Nem akarjuk kiszabadítani a Lorent? És így itt hagyom a Lorent? Én nem akartam itt hagyni a Lorent. Itt ne hagy... Itt hagyja a Lorent! De mi? De én nem akartam itt hagyni! Azonnal úszta... Basszus! Nem hittem volna, hogy ott hagyja. Kenyó, ott hagytuk a Lorent meghalni. Hát nem ez volt a terv. Szegény nő. Ez egy elég határozott belépő viszont. Így főleg. Ki? Banyek? Ezt tökre sajnálom.
A Lauren egy tök jó fejnő volt. Hát ez kicsit fejbe lett lőve, kérem. Egy mínusz, 2 mínusz. Itt volt még egy. Az is megvan. Az is megvan. Távókánk eléggé... Elég erőteljesen Terminátorban van a Scott. Az igen. Hullanak az emberek, mint a legyek, kérem. Tyú, ezt mindenki elfogy. Hány töltény van abban a pisztolyban, kérem? Hű, mekkorát repült. Az is dobott egy hátast. Oké. Stay back! Don't come near me, or I'll shoot! Lauren, miattad halt meg, te barom állat. Fucking asshole. Na most mi lesz? Please, don't... Kérd meg még egyszer, hogy ne bántsalak. Hallgatlak. Bastard! Lauren is dead! You fucking killed her! Stop! I beg you! Mondjad, én figyelek rád, abszolút, mondjad, hallgatlak. Megöljük? Amúgy nem biztos, hogy meg kéne ölni. Your idiot son killed all those kids, didn't he? He's the origami killer. No! No! He's innocent! He's not a killer! Not a killer! Azt mondja, hogy a fia ártatlan és nem ő a gyilkos. You're a fucking liar. Now tell me the truth. No! No, please! Don't hurt me! Last chance. I don't know. I swear. I don't know anything. Nem tud semmit. Tényleg megöljük? Lehet, hogy tényleg megölöm. Kicsit mérges a Scotty fiú. I'll tell you everything. Milyen everything? Az előbb még nem tudtál semmit. És hirtelen meg nagyon tudunk? Gordy always wanted his fun, you know. He wanted to be like the origami killer. He kidnapped that kid and he held him under the water for a little too long. It was an accident. Oh! An unfortunate accident. He just wanted to play. He told me everything. Szóval tényleg a fia egy másoló volt. Vagy egy másoló. Egy másoló gyilkos. Gordy is my son. No one will miss him. What? That boy, Gordy killed. No one will miss him. Senki Street trash, like so many others. You disgusting pile of shit. Igen, azért a gyerekgyilkosságról nem beszélnék úgy, hogy... What about John Shepard? Tudnak Why John did you put flowers Shepardről. on his grave? I own the construction site where he died. Övé volt az építkezés, ahol meghalt a fiú, akinek a nevével a origami killer gyilkol. Origami gyilkos. Iker. John had a twin brother. What happened to him? I don't Tud know. az Ikerről. He was adopted, I think. Csak azt, hogy valaki adoptálta. His mother should know. Az anyjának tudnia kéne. Ami Anne Shepard. Szóval akkor Anne Shepardhöz kell majd mennünk That valószínűleg. girl, Lauren. She was just a whore. You'll forget her in no time. Hűha, ezt nem kellett volna mondani. Come on, work for me, Shelby. Ezt nagyon nem kellett volna mondani. Én ezt nem mondtam volna, hogyha te lettem volna. Never say her name again. You hear me? Never. My heart! My heart! Quickly! I need my pills. In that drawer. There. Fene, azt az áldott jó szívemet hol van?
Itt, ott. Micsoda? Nem tetsz 10 percig Jolly Joker kártya. Ja, azok a Dark Souls-nál visszakerülnek majd, csak itt nincs értelme, mert ebben a játékban nincs heal. Tehát, hogy a csatornapontos dolgokat csak most vettem ki, mert most nincs értelme kiváltani. De majd visszakerülnek, meg az például a puding bent van elméletileg. Hogy más nem mondják. Tehát, hogy csak ideiglenesen lettek kivéve, ami ki lett véve. Semmi baj. Csak mert vannak létrehozva jelenleg, ugye LOL-t is akartam valamikor streamelni, ahhoz is vannak létrehozva most csatornapontos feladatok, csak azok se aktívak most, mert ennél a feladatnál, ennél a játéknál nincs értelme, itt nem tudtok mit csatornapontból beleszólni igaziból. Maximum ilyen nagy döntésekbe lehetne, de ugyanakkor meg nagy döntéseket gyorsan kell meghozni. Ott nincs időm, az a 1-2 perc sincs meg, amit a chatre kéne várni. Shepard. Hello, I'm looking for Anne Shepard's room. Anne Shepardhoz jöttünk. Please sign the visitor's book. Alá kéne írnunk. Are you a member of the family? Yeah, you could say that. Oh, she'll Ugye be nem az igazi pleased to nevét have a adta meg. visitor. No one ever comes to see her. With the Alzheimer's, she has trouble remembering things. De ebben but most van it'll logika, still please kikérem her. magamnak. You know. Nem öltünk meg, nem It's ölt. room 19 at the end of the corridor. Thank you. Ebben most kivételesen van logika. Csak ajánlom, hogy Room 19. 19-es szoba kell Where is nekem. that? 19-es szoba? Hát a 18-as előtt, de... Mi? A 18-as után, de a 20-as előtt. John Shepard. John Shepard died 30 years ago. Hope his mother has all the answers to this puzzle. Origamik. Ez a 14... 13... Nyilván a legvégében lesz mi? Only a few hours left before Sean Mars dies. 18... Hope I'm not wasting my time. 17... Igen, akkor még egyel hátrébb van. Room 19. Where is that? 19-es, meg is van. Ennek a csajnak még mindig olyan kerek segget csináltak, hogy... Hello, Mrs. Shepard. Is it time for my pills already? No, Mrs. Nem Shepard. egészen. They're never on time with my pills. I don't know what they do here. In the other hospital, they were always on time. But here... Mert szerintem annyira nincsen egyben. My name is Madison Page. I'm a journalist. Így, ezt nem így kellett volna. I'd like to ask you some questions about your son. Igen, voltak ma a szokás szerint minden órám. Azért kezdtünk csak ilyen The food későn. isn't very good, you know. Do you remember John? My Johnny. He is a good little boy, you know. Your other son, Mrs. Shepard. John's twin brother. What was his name? What other son? I have no other son. Nem I never emlékszik a had any másik gyerek. children. Ó, egyik gyerekére sem emlékszik. Ó. Cannabis John, Origami Killer, Foster Family. Try to remember, Mrs. Shepard. John's twin brother was placed with a foster family after the accident. What was the name of the foster family? I asked them for a Origami. television, you know. They said I didn't have enough money. Nem tudok velük semmit It's a csinálni. pity. I'm fond of television. Cannabis Square. Sun Guilty. I think your son is in trouble, Mrs. Shepard. He's done some terrible things. Köszönöm I szépen. need Ezt to find him. Do you understand? szombaton vettem? Terrible Ez things viszonylag you're új. telling me. Kellett venni He egy-két never pulcsit came most to már. see me. Vagy Can vettem you egy pulcsit, believe meg két pult, már venni kellett most 10 már egy-két years, pult. never. No one forgets their mother, do Senki they? se felejti el az anyját. Cannabis Square. You had a son named John, and John had a twin brother. Do you have my pills? It's time for my Akadjál már le a pills. gyógyszereidről. I know what happened at Carnaby Square. Do you remember?
Carnaby Square. I think I used to live there a long time ago. Ott élt We didn't régen. have much money at the time, you know. Igen, ezt láttuk. We had to make Láttuk do ugye a kis with very lakókocsit. little. Az mi volt ott a szöveg? Mrs. Shepherd, your son may be linked to a series of murders. Ja, ó. Perhaps you have ez some volt. information that could help the Nem, investigation. szóval az a baj, hogy időnként, hogyha nem jó helyen állok meg, akkor nem látom rendesen a... Akadjál el a gyógyszereidről, néni. Itt nem tudok más csinálni, csak leülni különböző helyekre. Nem engedi, hogy bármit meg... Ó, na végre megengedi, hogy megnézzem az Did you make origamikat. these origami figures? My little paper animals. They played with them for hours. They. Who are I they? showed my boys how to make them, you know. Ő tanított. Yes, your boys. Igen, Mrs. igen. És Shepherd. erről jut eszembe, hogy John Árpádnak, meg and- Bidemnek meg is kell köszönni, What was akik your other son's name off-stream again? iratkoztak fel, hogy nekik My köszi other szépen, son? mert szuper I emberek. only had one Mindig son. elfejtem. My Mindig az little ember, hogy Johnny. a stream elején meg kell, aztán el szoktam felejteni sajnos. Hogy a stream elején meg kell az ilyen közben lévőket. All right, no point in wasting my time. I won't learn anything more by staying here. It'd take days, if not longer, to find the name of the family that adopted her son. Sean Mars would be dead by then. Van értelme végiglapozgatni? Várjunk csak! Ó, melyikeket hagyja? Úristen, mit hagyott a gyilkos? A kutyust? Nem a Hummingbird-öt. A daru volt ott. Itt van 2 papírom, lehet, hogy tudunk 2-t próbálkozni? Szerintem kutyus volt a halottaknál. Hát az nagyon messze van. Nem is baj. Azon sokat kell dolgozni. És nem jól fogom a kontrollert. Lici mondta, hogy jó döntés you hoztam know a how to do kutyussal. these little dogs too. Igen. My children loved origami. Igen. I taught them how to do it. John loved the little dogs. He always wanted to call them Max. Max, Max, Max. All dogs with the same name. I was wasting my time telling him they couldn't all have the same name. But he always Cuki. wanted Amúgy to ez call aranyos the ez a dogs sztori a Max. gyerekről. Minden kutyát Maxnek Funny, akart isn't nevezni. it? Igen, és akkor tudok még egyet? Nem mondod komolyan, hogy nem tudok még egyet? De van ott papír. Seems Reminders. to be working. She's remembering stuff. Igen. Gotta find something else to show her. Nézzük a fürdőnél, itt van, volt bármi. Mi esetleg magunkat meg tudjuk nézni a tükörben, de az csak ennyi, ugye? Aha, ez csak mi vagyunk. Ne most ápolgass az arcod, Némber! El a tükörtől, dolgoznod kell. Behalok. Igen, gyönyörű vagy, értem. Meg kéne fejteni a dolgokat, miért meghal a gyerek. De hiú. Rendesen kanyarodjunk, kérlek? De le tudok ülni, de az rajtam nem segít. Ezeket megnézegettük már. A virágok! Ó, van itt egy fotó. Are these your children, Mrs. Shepherd? John and his brother? Is that them? They're good little boys. Igen. Their father never looked after them. Always drinking. They didn't have an easy life, Igen, you know. ezt is tudjuk. A nevét mondd már meg a gyereknek. You don't seem to get many flowers, Mrs. Shepherd. Igen, hozzuk be az origamit. Na, No, vagy but I origamit, love them. az orhideát akarom My behozni. son knows that I love flowers. I Igen, know he'll az bring me origamit. some. Vagy nem a... Na! Az orhideát! Her memory is coming back. Don't stop now. Just Itt volt valami remember. lent. Nem, ez üres.
A folyosón volt orchidea. Ahhoz ki kéne menni. Na miért? Az ilyen a általános fogorvosi karika? A folyosón volt virág, az kell nekem. Itt volt a folyosón virág. Ott is van, az kell. Mi volt az? Memory. Does Mrs. Shepherd ever talk about her past? It's not all very clear to her now. Sometimes she'll remember the oddest things, though. I suppose if she sees something that reminds her of her past. Visit. Does she get many visitors? She's been here for 10 years. Oh, first. Hát sajnálom. Én is vagyok nagyon nagy fogorvos rajongó, de időnként muszáj. I'm looking for her other son. He was adopted. I mean, he's probably changed his name. Is there any official documentation on Mrs. Shepherd? No. Túl sokat kíváncsiskodunk, el fognak küldeni, úgyhogy ez nem jó. I guess if her son was adopted, then she's the only one who could tell you about that. Ez baj. Sometimes, if you show her things, it igen, seems to trigger a memory from her past. Tudom, mennék a virágért. Thanks for the advice. Erre már rájöttem magamtól. Na, ess. Show her things that take her back. Na, kérem a virágokat. Egy. Gyorsan ellopjuk őket. Mindet ellopjuk. Ah, csak egyet loptunk el. Nem baj, kedves lányok leszünk, viszünk neki virágot. Meg majdnem erőt. Ide jó a fény. What a lovely orchid. My sons loved orchids. We used to grow them in the back. Zsombor, attól még nagyon messze volt. Gondolt szaradat, nagyon messze van ez a csatorna. Nem játszom elég népszerű játékokkal ahhoz. I'd already lost one of my children, and now they were taking away another one, you understand. The foster family, Mrs. Shepherd. What was the name of the foster family that adopted John's brother? They were really very nice people. I met them, you know. Értem, a nevüket mondd már ki. I used to go and see my little boy. And then I got sick and I couldn't go any longer. Perhaps he thought I'd forgotten him. A Beyond Two Souls ilyen szintén Quantic Dream játék. His name, Mrs. Shepherd. What was his name? But I loved him. If you only knew how much I missed him. Please, Anne. His name. What was his name? Come closer. Igen. Most nem mondja el nekünk a játék. Ó! Mi aljas. Pedig a Madisonnak itt összeáll a kép. Összerakja a legót. Pontosan? Úgy. Ez a terv.